A 139. Zsoltár, Dávidé. Uram, te megvizsgáltál és megismertél engem, megismerted leülésemet és fölkelésemet. Értetted az én gondolataimat messziről, ösvényemet és lefekvésemet megfigyelted, és minden utamat átláttad, mert még nincs a beszéd a nyelvemen, és íme, Uram, te mindent tudtál. Hátulról és előről közrefogtál engem, és fölém tetted a kezedet. Nagyon csodálatos a te tudásod rólam, nagyon magas, és nem tudom megérteni. Hová menjek a lelked elől, és hová fussak a te arcod elől? Ha fölszállnék az égbe, te ott vagy. Ha leszállnék az alvilágba, jelen vagy. Ha felölteném a hajnal szárnyait, és a tenger legtávolabbi vidékén laknék, ott is a te kezed vezet, és a te jobbod tart meg engem. Ha mondanám, talán a sötétség eltakar engem, és az éjszaka legyen körülöttem a fény, a sötétség sem takar el előled, és az éjszaka megvilágosodik, mint a nappal, és sötétsége olyan, mint a világossága. Mert te formáltad az én veséimet, megszőttél engem anyámnak méhében. Hálát adok neked, mert csodálatosan megformáltál. Csodálatosak a te műveid, és az én lelkem megismerte azokat nagyon. Nem voltak rejtve előled a csontjaim, amikor a rejtekben keletkeztem, és a föld mélyén elindult az életem. Még nem voltam készen, és a te szemeid láttak engem, és a te könyvedben meg voltak írva összes napjaim. Meg voltak határozva, és még nem volt belőlük egy sem. Nekem pedig nagyon drágák a te gondolataid, Isten, nagyon súlyos azoknak száma. Ha megszámlálom azokat, többen vannak a homoknál. Ha végükre jutnék, még mindig veled vagyok. Bár csak megölnéd, Isten, a bűnösöket. Véres kezű férfiak, távozzatok tőlem. Akik gonoszul beszélnek ellened, hiába emelkednek föl ellened. Nem, de akik gyűlölnek téged, Uram, azokat gyűlöltem, és visszariadtam az ellened lázadóktól. Tökéletes gyűlölettel gyűlöltem őket, és ellenségeim lettek. Vizsgálj meg, Isten, és tudd a szívemet, tégy próbára, és ismerd meg ösvényeimet, és lássad, ha a hiába valóság útja van bennem, és vezess engem az örök úton. A 140. Zsoltár, Dávidé. Ragadj el engem, Uram, a gonosz embertől, az erőszakos férfitől őrizd meg engem. Kik rosszat gondoltak a szívükben, egész nap háborúságot szítottak. Kihegyezték a nyelvüket, mint a kígyójét, áspisok mérge a nyelvük alatt. Őrizd meg, Uram, a gonosz kezétől, az erőszakos férfitől őrizd meg engem. Akik kigondolták, hogy elgáncsolják lépésemet. A gőgösök tőrt rejtettek el nekem, és köteleket feszítettek ki hálóban, az út mellett csapdákat állítottak nekem. Mondtam az Úrnak, én Istenem vagy te, vedd füledbe, Uram, könyörgésem szavát. Uram, Uram, szabadulásom ereje, beárnyékoztat fejemet a háború napján. Ne engedd, Uram, a gonosz vágyait, a terveit ne hajtsd végre. Fölemelik a fejüket, akik körülvesznek engem, ajkaik rosszasága borítsa el őket. Izzó parazsak hújjanak rájuk, taszítsd őket sírba, és ne keljenek föl. A nyelvelő férfi nem szilárdul meg a földön, az erőszakos férfit romlásba hajszolja a rosszasága. Megismertem, hogy az Úr ítéletet fog tenni a szükölködőnek,
és bosszút áll a szegényért. Az igazak pedig hálát adnak majd a nevednek, és az egyenes szívűek a te színed előtt fognak lakni. 141. Zsoltár, Dávidé. Uram, te hozzád kiáltottam, siess hozzám, figyelmezz az én szómra, amikor hozzád kiáltok. Szálljon föl az én imádságom, mint a tömjén füst a színed előtt, kezeim fölemelése, mint az esti áldozat. Tégy őrséget, Uram, a számra, és virrasztást ajkaim ajtajához. Ne hajlítsd a szívemet gonosz szavakra, hogy mesterkedjen ügyeskedéssel a gonoszságban, a gonoszságot cselekvő emberekkel, és ne egyem az ő gyönyörűséges étkeiket. Verjen meg az igaz irgalmasságban, és dorgáljon engem. A bűnös olaja pedig ne kenje meg a fejemet, mert imádkozom a gonoszságaik ellen. Biráik kemény kezébe juttatva hallják majd igéimet, mert édesek voltak. Mint a földből kiszántott és széthasított rögök, úgy hújjanak az alvilág torkába a csontjaik. Rajtad, ó Uram, te rajtad az én szemem, hozzád menekülök, ne oltsd ki az én lelkemet. Őrizd meg engem a törtől, melyet nekem állítottak, a gonosztevők botrányaitól. A bűnösöket mind a saját hálójuk fogja meg, én pedig átmegyek fölöttük. A 142. Zsoltár, Dávidé, amikor a barlangban volt, könyörgés. Szavammal az Úrhoz kiáltok, szavammal az Úrhoz könyörgök, kiöntöm színe előtt az én siralmamat, és szorongatásomat elmondom ő előtte. Amikor elfogy bennem a lélegzet, te ismered az én ösvényeimet. Az úton, amelyen jártam, tört rejtettek el nekem. Jobbra tekintettem, és körülnéztem, és nem volt, aki ismerjen engem. Elveszett a menekvés én tőlem, és nincs, aki megkeresse az én lelkemet. Hozzád kiáltottam, Uram, mondtam, te vagy az én menedékem, osztályrészem az élők földjén. Figyelmezz az én könyörgésemre, mert igen megaláztak engem. Szabadíts meg üldözőimtől, mert elhatalmasodtak rajtam. Hozd ki a börtönből az én lelkemet, hogy hálát adjon a nevednek, és körülvesznek majd engem az igazak, amikor megfizetsz nekem. A 28. fejezet. Menekül a gonosz, bár nem űzi senki. Az igaz, mint az oroszlán, biztonságban érzi magát. A föld bűnei miatt sokan vannak a fejedelmei. Az értelmes és bölcsember miatt a helyes rend hosszantartó lesz. A szegényeket gyalázó szegény férfi hasonló a heves záporhoz, amelyből éhínség lesz. Akik elhagyják a törvényt, dicsérik a gonoszt, akik megtartják, föllobbannak ellene. A rossz férfiak nem értik meg az ítéletet, akik pedig keresik az Urat, gondot viselnek mindenre. Jobb a szegény, aki a maga egyszerűségében jár, mint a gonosz a maga utain, bármilyen gazdag. Aki megtartja a törvényt, bölcs fiú, aki pedig tivornyázókat etet, megszégyeníti atyát. Aki kamattal és uzsorával gyarapítja vagyonát, olyannak gyűjt, aki megkönyörül a szegényen. Aki elfordítja a fülét, hogy ne hallja a törvényt, annak imája is utálatos lesz. Aki rászedi az igazakat a rossz úton, a saját vermébe esik bele.
az egyszerűek fogják birtokolni az ő javait. A gazdag férfi bölcsnek tartja magát, de az okos szegény ismeri őt. Az igazak ujjongásában sok dicsőség van, és amikor fölmagasztaltatnak a gonoszok, elrejtőzik az ember. Aki elrejti a gonosz tetteit, nem fog boldogulni. Aki pedig bevallja és elhagyja azokat, az irgalmasságot nyer. Boldog ember, aki mindig óvatos, aki pedig megkeményíti a szívét, bajba kerül. Ordító oroszlán és éhes medve a gonosz fejedelem a szegények népe fölött. Az okosságot nélkülöző fejedelem sokakat elnyom. Aki pedig gyűlöli a fösvénységet, annak hosszúra nyúlnak napjai. Az embert, akit egy léleknek a vére terhel, ha a sírba menekül, senki nem tartja vissza. Aki egyszerűségben jár, megszabadul. Aki gonosz utakon jár, gyorsan elesik. Aki megmunkálja a földjét, jól lakik kenyérrel, aki pedig tétlenkedik, betelik inséggel. A hűséges férfi nagy dicséretet nyer, aki pedig siet gazdagodni, nem marad ártatlan. Aki az ítéletben tekintettel van az arcra, nem jól tesz, és egy falat kenyérért törve. A 143. Zsoltár, Dávidé. Uram, hallgasd meg az én imádságomat, vedd füledbe könyörgésemet a te igazságodban. Hallgasd meg engem a te igazságosságodban, és ne menj ítéletre a te szolgáddal, mert nem bizonyul igaznak a te szemedben senki élő. Mert az ellenség üldözőbe vette a lelkemet, összetörte a földön az életemet. Sötétségbe taszított engem, mint a rég megholtakat. És szorongott bennem a lelkem, és elszorult bensőmben a szívem. Megemlékeztem az ősi napokról, minden tettedről elelmélkedtem, kezed műveiről elgondolkodtam. Kitártam feléd a kezemet, a lelkem olyan előtted, mint a föld víz nélkül. Sietve hallgass meg engem, Uram, elfogyott a lélegzetem. Ne rejtsd el előlem arcodat, nehogy olyan legyek, mint a sírba szállók. Engedd, hogy már reggel halljam irgalmasságodat, hiszen benned reméltem. Mutasd meg nekem az utat, melyen járjak, mert hozzád emeltem az én lelkemet. Ragadj ki ellenségeim közül, Istenem, hozzád menekültem. Taníts meg rá, hogy akaratodat megtegyem, mert Istenem vagy te. A te jó lelked vezessen tágas mezőre, a te nevedért, Uram, éltess engem. Igazságosságodban vezest ki lelkemet a szorongatásból, és irgalmasságodban szórd szét ellenségeimet. És veszejtsd el azokat mind, akik szorongatják az én lelkemet, mert én a te szolgád vagyok. A 144. Zsoltár, Dávidé. Áldott az Úr az én segítőm, aki megtanítja kezemet a harcra, és ujjaimat a háborúra. Irgalmasságom és erősségem, menedékem és szabadítóm, pajzsom, és ő benne reméltem, aki alám rendeli a népemet. Uram, mi az ember, hogy elismered őt, vagy az ember fia, hogy gondolsz vele? Az ember hasonló lett a hiába valósághoz, napjai, mint az átmenő árnyék. Uram,
Hajlítsd meg egeidet és szállj alá. Érintsd meg a hegyeket, és azok füstölni fognak. Villansd föl villámodat, és szórd szét őket. Lőd ki nyilaidat, és zavard meg őket. Nyújtsd ki kezedet a magasságból, ragadj ki, és szabadíts meg a sok vízből, az idegenek fiainak kezéből, kiknek szája hiába valóságot beszélt, és jobbjuk a hazugságnak jobbja. Isten, új éneket éneklek neked, tiszhurú hárfával zsoltározok neked, aki szabadítást adsz a királyoknak, aki megváltod Dávidot, a te szolgádat a gonosz karttól. Ragadj ki engem, és szabadíts meg az idegenek fiainak kezéből, kiknek szája hiába valóságot beszélt, és jobbjuk a hazugságnak jobbja. A fiaink, mint a növekvő hajtások ifjúságukban, a leányaink, mint a sarokoszlopok, megfaragva, mint a templom épülete. Tárházaink telve vannak, bővelkednek minden jókkal. Juhaink ezresével megszámlálhatatlanok legelőinken, ökreink kövérek. Nincs a városfalakon romlás, sem átjárás, sem kiáltozás a tereinken. Boldog a nép, melynek dolgai ilyenek, boldog a nép, melynek az Úr az ő Istene. A 145. zsoltár, dicséretek, Dávidé. Magasztalni foglak téged, Istenem, királyom, és áldást mondok a nevednek örökké, és mindörökkön örökké. Minden nap áldalak téged, áldást mondok neked, és dicsérem a te nevedet, örökké és mindörökkön örökké. Nagy az Úr, és nagyon dicséretre méltó, és az ő nagyságát nem lehet kikutatni. Egyik nemzedék a másiknak fogja dicsérni a te műveidet, és a te hatalmadat hirdetni fogják. Fölséges dicsőséged nagyságáról fognak beszélni, és elmondják majd a te csodáidat. És elmondják majd félelmetes tetteid erejét, és elbeszélik a te nagyságodat. Árasztják majd a te bőséges édességed emlékezetét, és a te igazságosságod miatt ujjonganak. Könyörülő és irgalmas szívű az Úr, hosszantűrő és sok irgalmasságú. Édes az Úr mindenekhez, és irgalmassága ott van minden műve fölött. Hálát adjon neked, Urunk, minden alkotásod, és szentjeid áldjanak téged. Országod dicsőségét mondják el, és beszéljék el a te hatalmadat, hogy megismertessék az emberek fiaival a te hatalmadat, és a te országod nagyságának dicsőségét. A te országod örökké való ország, és a te uralkodásod nemzedékről nemzedékre tart. Hűséges az Úr minden igéjében, és szent minden cselekedetében. Fölsegíti az Úr mind, akik elestek, és az elnyomottat fölemeli. Mindeneknek szemei te benned remélnek, és te adsz nekik eledelt alkalmas időben. Föltárod a te kezedet, és betöltesz minden élőt áldásoddal. Igazságos az Úr összes utain, és szent minden cselekedetében. Közel van az Úr mindazokhoz, akik segítségül hívják, mindazokhoz, akik segítségül hívják őt igazságban. Megteszi az őt félők akaratát, könyörgésüket meghallgatja, és megszabadítja őket. Megőrzi az Úr mindazokat, akik őt szeretik, és szétszórja mind a bűnösöket. Az Úr dicséretét hirdesse a szám, és mondjon áldást minden test az ő szent nevének örökké és mindörökkön örökké.
A 146. Zsoltár. Alleluja! Dicsérd én lelkem az Urat! Dicsérni fogom az Urat az én életemben, zsoltározok az én Istenemnek, amíg csak vagyok. Ne bízzatok a fejedelmekben, emberek fiaiban, akikben nincsen szabadulás. Kimegy majd a lélegzetük, és visszatér földjébe. Azon a napon elpusztulnak az ő gondolataik. Boldog, akinek Jákob Istene a segítője, kinek reménye az Úrban, az ő Istenében, aki megalkotta az eget és a földet, a tengert és mindent, ami azokban van, aki megőrzi az igazságot örökre, ítéletet tesz az elnyomottaknak, eledelt ad az éhezőknek. Az Úr feloldja a megbékjózottakat, az Úr megvilágosítja a vakokat, az Úr fölegyenesíti az elnyomottakat, az Úr szereti az igazakat, az Úr megőrzi a jövevényeket, az árvát és az özvegyet támogatja, és a bűnösök útját szétszórja. Uralkodni fog az Úr örökre, a te Istened, Sion, nemzedékről nemzedékre. A 29. fejezet. A férfi, aki kemény nyakúan megveti a dorgálásokat, gyorsan összetörik, és nincsen gyógyulása. Amikor sokasodnak az igazak, örvendezik a köznép, és a gonosz uralmában nyög a nép. A férfi, aki szereti a bölcsességet, megörvendezteti atyát, aki pedig utcanőket tart el, eltékozolja a vagyont. A király az igazságosságban fölemeli a földet, az ajándékokat elfogadó férfi pedig lerombolja azt. Az ember, aki hizeleg a barátjának, hálót feszít a léptei elé. A bűnben a gonosz ember hálóba kerül, és az igaz ujjongani és örvendeni fog. Ismeri az igaz a szegények ügyét, a gonosz nem ismeri a tudást. A veszedelmes emberek szétzilálják a várost, a bölcsek pedig elfordítják a dühös haragot. A bölcs ember, ha ostobával pereskedik, akár haragszik, akár nevet, nem fog nyugalmat találni. A véreskezű férfiak gyűlölik az egyszerűt, az igazak pedig keresik a lelkét. A bolond egész mérgét azonnal kiönti, de a bölcs végül is lecsillapítja. A fejedelem, aki szívesen hallgat hazug igéket, annak minden szolgája gonosz. A szegény és az elnyomó találkoztak, és mindkettőjük szemének megvilágosítója az Úr. A királynak, aki igazságban ítéli meg a szegényeket, a trónja örökre megszilárdul. A vessző és a dorgálás bölcsességet ad. A fiú pedig, akit saját akaratára hagynak, megszégyeníti anyját. A gonoszok sokasodásában megsokasodnak a gaztettek, és az igazak látni fogják azok romlását. Műveld ki a fiadat, és föl fog üdíteni téged, és gyönyörűsége lesz a lelkednek. Amikor elfogy a látomás, szétszóródik a nép, aki pedig megtartja a törvényt, az boldog. Rabszolgát szavakkal nem lehet nevelni, mert érti, és nem akar válaszolni. Láttál embert, aki gyors a beszédre? Nála több reménye van az oktalannak. Aki rabszolgáját A 147. Zsoltár. Alleluja!
Dicsérjétek az Urat, mert jó zsoltározni a mi Istenünknek, mert vidám dolog dicséretet végezni. Fölépítvén az Úr Jeruzsálemet, Izrael szétszórtjait össze fogja gyűjteni. Aki meggyógyítja a megtört szívőeket, és bekötözi sebeiket. Aki megszámlálja a csillagok sokaságát, és mindegyiküknek megadja a nevét. Nagy a mi Urunk, és nagy az ő ereje, az ő bölcsességének nincsen száma. Megtámogatja a szelideket az Úr, a bűnösöket pedig a földig alázza. Énekeljetek az Úrnak hálaadással, zsoltározzatok a mi Istenünknek citerával, aki beborítja az eget felhőkkel, és a földnek esőt készít, aki a hegyeken szénát nevel, és füvet az emberek szolgálatára, aki eledelt ad jószágainknak, és a hollófiaknak, melyek segítségül hívják őt. Nem a ló erejében gyönyörködik, nem is a férfi lábszáraiban leli kedvét. Az őt félőkben leli kedvét az Úr, és azokban, akik az ő irgalmasságában reménykednek. Dicsérjed, Jeruzsálem, az Urat! Vele együtt dicsérd a te Istenedet, Sion! Mert megerősítette a te kapuidnak zárait, és megáldotta a fiaidat benned. Aki a határaidon békét ad, és a gabona javával lakat jól téged. Aki kiküldi beszédét a földre, sebesen fut az ő igéje. Aki adja a havat, mint a gyapjut, és a zuzmarát, mint a hamut szórja szét. Darabokban hullatja jegét, hidege előtt ki tud megállni. Kibocsátja az ő igéjét, és megolvasztja azokat, fúj az ő szele, és vizek folynak. Aki hirdeti az ő igéit Jákobnak, igazságosságait és ítéleteit Izraelnek. Nem tett így minden nemzettel, és az ő ítéleteit sem nyilvánította ki nekik. Alleluja! 148. Zsoltár. Alleluja! Dicsérjétek az Urat az egekből, dicsérjétek őt a magasságokban. Dicsérjétek őt összes angyalai, dicsérjétek őt minden erői. Dicsérjétek őt nap és hold, dicsérjétek őt minden ragyogó csillagok. Dicsérjétek őt egeknek egei, és minden vizek, melyek az egek fölött vannak. Dicsérjétek az Úr nevét, mert ő parancsolt, és megteremtettek. Elrendelte őket örökké, és mindörökkön örökké. Parancsolatot adott, és nem fog elmúlni. Dicsérjétek az Urat a földről, sárkányok és minden mélységek, tűz, jégeső, hó, füst, forgószél, mely megteszi az ő igéit. Hegyek és minden dombok, gyümölcsfák és minden cédrusok, vadállatok és minden barmok, csuszómászók és szárnyas madarak, föld királyai és minden népek, fejedelmek és a föld minden bírái, ifjak és szüzek, vének az ifjakkal együtt. Dicsérjék az Úr nevét, mert egyedül az ő neve magasztaltatott föl. Az ő nagysága az ég és a föld fölött, és fölmagasztalta az ő népének szarvát. Himnusz ez az ő összes szentjeinek, Izrael fiainak, a népnek, mely közel van hozzá. Alleluja! A 149. Zsoltár. Alleluja! Énekeljetek az Úrnak új éneket, az ő dicsérete a szentek gyülekezetében. Örvendezzen Izrael ő benne, aki alkotta őt, és Sion fiai újjongjanak a királyukban. Dicsérjék az ő nevét kórusban, dobbal és citerával zsoltározzanak neki, mert kedvét leli az Úr az ő népében, és megtiszteli a szelideket szabadításban. Énekeljenek a szentek a dicsőségben, örvendezzenek az ő nyugvó helyükön.
Isten magasztalásai az ő torkukban, és két élő kardok a kezükben, hogy bosszút álljanak a nemzeteken, megfenyítsék a népeket, hogy békjókkal kötözzék meg azok királyait és a nemeseiket vasbilincsekkel, hogy végrehajtsák rajtuk a megírt ítéletet. Dicsősége ez az ő összes szentjeinek. Alleluja! A 150. Zsoltár. Alleluja! Dicsérjétek az Urat az ő szentélyében, dicsérjétek őt erejének boltozatában. Dicsérjétek őt hatalmas műveiben, dicsérjétek őt nagyságának sokasága szerint. Dicsérjétek őt trombita szóval, dicsérjétek őt pszaltériummal és citerával. Dicsérjétek őt dobbal és éneklő karban, dicsérjétek őt húrokkal és orgonával. Dicsérjétek őt szépen szóló cimbalmokkal, dicsérjétek őt vigasságos cimbalmokkal. Minden, ami lélegzik, dicsérje az Urat. Alleluja! A 30. fejezet. A masszai Jake fiának, a gurnak igéi. Az ember bölcs mondása Itiel, Itiel és Ukal számára. Mert a férfiak között a legostobább vagyok, és nincs velem az emberek bölcsessége, és nem tanultam bölcsességet, és a szentek tudományát nem ismerem. Kiment föl az égbe, és ki jött le onnan? Ki az, aki a szelet a kezébe fogta? Ki gyűjtötte össze a vizeket, mint egy öltözékbe? Ki szabta meg a föld minden határát? Mi az ő neve, és mi az ő fiának a neve, ha tudod? Isten minden beszéde bizonyított, pajzs a benne remélőnek. Semmit hozzá ne adj az ő szavaihoz, mert vád alá kerülsz, és hazugnak fognak találni. Kettőt kértem tőled, ne tagadd meg tőlem, mielőtt meghalok. A hiúságot és a hazug igéket távolítsd el tőlem. Koldulást és gazdagságot ne adj nekem, csak a kimért megélhetést add nekem, nehogy véletlenül jól lakottan tagadásra vetemedjem, és mondjam, ki az Úr? Vagy a szükségtől kényszerítve lopjak, és gyalázzam az én Istenemnek nevét. Ne rágalmazd a rabszolgát uránál, nehogy véletlenül átkot mondjon rád, és bűnhődj. Van nemzedék, amely atyára átkot mond, és anyjára nem mond áldást. Nemzedék, amely tisztának tartja magát, és nem mosdott ki a szennyéből. Nemzedék, amelynek szemei magasan járnak, és a szempillái föl vannak vonva. Nemzedék, amelynek fogai kardok, és álcsontjai kések, hogy fölfalja a szükölködőket a földről, és a szegényeket az emberek közül. Két leánya van a piócának, add ide, add ide. Három dolog van, ami telhetetlen, és négy, ami soha nem mondja elég. Az alvilág és a terméketlen méh, a föld, mely nem telik be vízzel, s a tűz, mely soha nem mondja elég. A szemet, amely csúfot üz atyából, s amely megtagadja az engedelmességet anyjától, a patak mellékén hollók válják majd ki, és sasfiókák fogják fölfalni. Három dolog van, ami nagyon nehéz nekem, és négyet egyáltalán nem tudok. A sasnak útját az égen, a kígyó útját a sziklán,
a hajó útját a mély tenger közepében, és a férfi útját az asszonynál. Ilyen a házasságtörő asszony útja is, aki evett, és megtörölve a száját mondja, nem tettem rosszat. Háromtól rendül meg a föld, és négyet nem képes elviselni. A rabszolgától, ha uralomra kerül, az ostobától, ha jól lakik eledellel, a gyűlölködő asszonytól, ha feleségül veszik, és a szolgáltól a 31. fejezet. Lamuélnak, Massza királyának szavai, amelyekkel az anyja oktatta. Mi van veled, fiam? Mi van veled, méhemnek fia? Mi van veled, fogadalmaim fia? Ne add asszonyoknak a vagyonodat, és utaidat azoknak, akik eltörlik a királyokat. Nem illik a királyokhoz, ó Lamuél, nem illik a királyokhoz bort inni, sem a tisztségviselőkhöz részegítő italt kívánni, nehogy véletlenül igyanak, és megfeledkezzenek az ítéletekről, és megsértsék a szegények fiainak ügyét. Adjatok részegítő italt a halni készülőnek, és bort azoknak, akik elkeseredettek. Igyon, és felejtse el nyomorúságát, és fájdalmára ne emlékezzék többé. Nyisd meg a szádat a helyett, aki néma, a gyámoltalanok ügye védelmében. Nyisd meg a szádat, dönts igazságosan, és ítéld meg a szükölködőt és a szegényt. Erős asszonyt kitalál, ára a gyöngyét messze meghaladja. Bízik benne férjének szíve, és nem szorul zsákmányra. Jót ad neki mindig, és nem rosszat, életének minden napján. Megszerezte a gyapjut és a lent, és dolgozott ügyes kézzel. Olyan lett, mint a kereskedő hajója, amely messziről hozza a kenyerét. Az éjszakában is fölkelt, és állátta háza népét eledellel, és élelemmel a szolgáló leányait. Megszemlélte a szántót, és megvette azt, kezének gyümölcséből telepített szőlőt. Felövezte erősséggel a derekát, és megerősítette a karját. Megízlelte, és látta, hogy jó a tevékenysége, nem alszik ki az éjszakában a mécsese. Kinyújtotta a kezét a guzsaj után, és ujjai megragadták az orsót. Tenyerét megnyitotta a szükölködőnek, és kinyújtotta kezét a szegény felé. Nem fogja félteni házát a hó hidegétől, mert egész háza népének kettős öltözéke van, és takarókat is csinált magának. Lenvászon és bíbor az ő öltözéke. Tekintélyes a kapukban a férje, amikor leül a föld.